Sziasztok! Rajzoljunk együtt szerelmes madarakat! A lap közepére kerüljön egy X, majd ennek a két oldalára egy-egy kör. Ezekbe rajzoljunk két kisebbet, majd a nagyobbikat színezzük ki. Innen az X aljából indulva rajzolunk egy félkört. Ugyanezt megcsináljuk a másik oldalon is. Majd innen egy görbe vonalat húzunk, körülbelül idáig. Ezt a részt pedig kössük össze. Ugyanezt ismételjük meg a másik oldalon is. Rajzoljuk meg a szárnyaikat. Olyanok legyenek, mint egy vízcsepp. Kerüljön beléjük két-két vonal. Rajzoljuk meg a farktollait is. Végül a lábaikat. Rajzolhattok alájuk egy faágat, levelekkel. Ígyni. Fejük fölé pedig egy szívecskét. Színezzük ki. Elkészültünk, ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Rajzoljunk együtt legközelebb is. Sziasztok!